A mai témánk a szex és a pornófüggőség. Az előadás összeállításában Kaszonyi Sára és Respodia volt a segítségemre. Igyekeztünk nem objektívek lenni, megpróbáltuk a tudomány oldaláról megközelíteni a témát, statisztikai adatokkal alátámasztani a következtetéseket, és egy kicsit majd el fogunk kalandozni a történelem tengerén. Célunk a mai előadás során definiálni ezeket a függőségeket, meghatározni, hogy a kialakulásukhoz milyen út vezet, megvizsgáljuk, milyen következményekkel jár, valamint megkíséreljük megkeresni azokat az eszközöket, amik megoldást keresnek, ha már kialakultak. Nem véletlenül illesztettem be ezt a három képet. Ha megfigyeljük a bal felső és a jobb alsó képet, akkor a titok, illetve a titkolózás tükröződik róla. Lássuk be, a szex, a szexualitás nem egy mindennapi téma baráti társaságokban, illetve a családokban. Sőt, sajnálatos módon még párkapcsolatok nagy hányadában is kerülik a felek ezt a témát. Ennek részben a családi tradíció, nem beszélünk róla, kényes téma, majd az iskolába felvilágosítják a gyereket, a szülők egymásra mutogatása, illetve a csonka családok problémája az oka. Részben pedig a túlzott szégyenérzet és a püdéria. Pedig a szex mindannyiunk számára a sokat hallott, látott és tanult Maszlowi piramis legalsó szintjén helyezkedik el. Tehát a szexualitás életünk fontos eleme. Mégis mi az a szint, amikor már nem szükségletkielégítésről beszélünk, hanem abúzusról? Ha most tennénk egy kísérletet arról, hogy anonim módon tegyünk egy felmérést az évfolyam szexuális szokásairól, biztos vagyok benne, hogy igen nagy szórást tapasztalnánk. Ehelyett inkább az interneten kutakodtam, és találtam egy 2010-ben készített felmérést. Nyilván ez a felmérés nem reprezentatív és nem ellenőrizhető, igazándiból azért illesztettem a beszélgetésünk menetébe, hogy érzékeltessem, mekkora a szórás a szexuális szokások között, még azonos korcsoporton belül is. Ha megkérdeznénk most azokat az embereket, akik a legalsó csoportba, a 2 hónapnál ritkábban szeretkező csoportjába jelölték magukat, hogy számukra mi a szexfüggőség, könnyen lehet, hogy a 3%-os csoportot jelölnék szexfüggőnek. Pedig az, hogy ki hányszor él nemi életet, csak egyéni igények, lehetőségek, illetve étvágy kérdése. Nézzük meg a szakirodalom, a pszichológia hogyan definiálja a kóros szenvedélyt. A pszichológiai értelemben véve a kóros szenvedély azt jelenti, hogy egy hétköznapokban elterjedt és normálisnak, vagy csak enyhén deviánsnak látszó viselkedésmód mindegy elszabadul és dominánssá válik. Az egyéni értékítéletünk helyett próbáljuk meg ebbe a sablonba behelyettesíteni a mi konkrét témánkat. Ez a sablon tökéletesen ráhozható a szexfüggőségre, hiszen a hétköznapokban normális, az életünk mindennapjait képező dologról, a szexről beszélünk. Ha ez elszabadul, akkor egy függőség alakul ki. Tehát megállapítható, hogy nem az effektív számtól, hogy havonta, hetente, illetve naponta történik a szexuális kapcsolat, ettől válik valaki szexfüggővé, hanem attól, hogy az életét elkezdi irányítani. Márpedig, ha a szexfüggőség kóros szenvedély, akkor annak sajnálatos következményei vannak. Ide tartozik a lecsupaszított bankszámla, az alváshiány, a koncentráló képesség csökkenése, a társas kapcsolatok meglazulása, illetve azok elhanyagolása. Nézzük meg ehhez kapcsolódva, hogy is alakul ki maga a pornográfia. A pornográfia már jóval a film és a fotográfia megszületése előtt is létezett, és mivel az embereket mindig is érdekelte a szex, az evolúció következtében elkerülhetetlenné vált a vizuális ébredés. A történelem első erotikus emberi ábrázolásai hagyományos értelemben véve még nem nevezhetőek pornográf tartalmúnak. 30 000 évvel ezelőtt a paleoid korban az emberek nagymellű, vékonycombú, terhes asszonyokat formáztak, kőből, illetve fából. A régészek azonban kétségbe vonják ezeknek a Vénusz-szobroknak a szexuális töltetét, és inkább úgy gondolják, hogy az alkotások valószínűleg vallási szimbólumok vagy termékenységi motívumok lehettek. Indiában a II. Században megalkották a szexualitás nagy tankönyvét, a Káma Szutrát. A perui mocsik
népszerűségnek örvendtek az ilyen jellegű fametszetek. Nyugaton a korai ábrázolások politikai tartalommal voltak átítatva, és nem jellemezte őket a szexuális kizárólagosság. A francia forradalmárok pornográf jellegű pamflettekkel igyekezték kikunyolni a gyűlölt arisztokrácia tagjait. De Sade Márki munkái is részben filozófiai töltetőnek tekinthetők. Az 1800-as években született meg és terjedt el a pornográfia a pornográfiáért eszméje. Jól lehet, már a 17. század közepe óta nyomtatásban jelentek meg erotikus novellák, azonban az első nagyobb lélegzetvételű írásra, az angol nyelven íródott egy örömlány emlékirataira egészen 1748-ig kellett várni. A népszerű néven Fanny Hill érintette a kukkolás, a biszexualitás, a tömegszex és a mazochizmus témáját is. Az első ilyen jellegű erotikus kép 1846-ban született meg. A film feltalálása hasonló utat jár be. 1896-ban francia alkotók készítették az első olyan néma filmet, amelyen egy színésznő striptease táncot adott elő. A fordulópont a társadalmi morál megváltozásával összhangban a 70-es években következett be, míg korábban csak szűk körben, kizárólag férfiakból álló közösség előtt vetítettek pornográf alkotásokat, addig a technika forradalmasodásával, az internet, illetve a digitális kamerák az ilyen tematikájú filmek előállítása előtt álló utolsó akadályok is sorra ledőltek. Lássuk be, az internet világába bárki, bármikor, pár kattintással annyi filmet, képet, könyvet tölt le pornográf témában, amennyit csak szeretne. Az emberek nagy többsége ma még mindig a pornográfiát valami alantas, szégyenteljes dologgal azonosítja. Ha nézik is, titkolják. Mi lehet ennek az oka? Valószínűleg itt is a prüdéria az, ami az okok közt leginkább szerepel. Épp ezért sokan hibásan a pornó nézését azonosítják a pornó függőséggel. Korábban, ha valaki pornográfiára vágyott, fel kellett húzni a cipőjét, szégyenlősen el kellett sétálni az újságoshoz, vagy az egyik videókölcsönzőbe, és a nyitvatartási időn kívül limitálta a hozzáférést az ominózus tárgyak otthoni rejtegetésének a problémája is. Hiszen a szocialista erkölcsre összeegyeztethetetlen volt ezen témájú filmeknek a nézése. Jelenleg körülbelül 420 millió darab felnőtt tartalmat szolgáltató weboldal üzemel, ami gyökeresen átalakította, azaz korábban elképzelhetetlenül egyszerűvé és diszkrétté tette az elérést. Ez a szolgáltatói szám lehetővé tette a korlátlan fogyasztást, hisz a boltba indulás helyett csak egy újabb egérkattintásra van következő adag. Mindez elvileg kedvez a függőség kialakulásának, de hogy mennyire is beszélhetünk erről, arról még vitatkoznak a témában legjáratosabbak is. A piacvezető Durex offset gyártó cég a világ 41 országában 350 000 ember részvételével készített egy szexuális szokásokról és szexről egy kérdőívet. Ez összesen 18 oldalas, és a táblázatokban bővelkedő tanulmány a cég honlapján van közzétéve. Ebből szeretnék néhány adatot kiemelni, amit a dián láttok. De ami a számomra a legmeglepőbb adat volt, hogy mind a pornófilmet nézők, mind pedig a segédeszközt használók között sokkal több a nő, mint a férfi. A pornófogyasztás. A dián már említett következmények erősen emlékeztetnek a valódi szenvedélybetegség tüneteire. Van azonban egy álláspont, amely szerint helyesebb kényszercselekvésről beszélni, ugyanis a mértéktelen pornófogyasztók esetében hatástalanok a más függők esetében alkalmazott terápiás eljárások. 2004. novemberében egy szakértőkből álló csoport győzködte az Egyesült Államok Szenátusának egyik bizottságát, hogy a honfitársak milliói által fogyasztott termék veszélyes függőséget okoz. Akkor ők a pornóról beszéltek. Többek között elhangzott, hogy a pornó mérgező hatással van az agyra, és bizonyos vonatkozásaiban ők a kokainhoz hasonlították. Egyik jelenlévő pszichológus azt állította, hogy a hosszú távú
vagy az oldószert használók, és ezt a véleményét több gyakorló lélekgyógyász is alátámasztotta. Az utóbbi csoport szerint az egyik legfontosabb bizonyíték a függőség tárgyához való egyre magasabb tolerancia szint kialakulása. Azaz, hogy a kábítószereseknek is fokozatosan több és több cuccra van szükségük ahhoz, hogy megfelelően kellemes érzet alakuljon ki. Ugyanígy a pornófogyasztónak is egyre extrémebb dolgokat kell látnia, hogy fenntartsa korábban tapasztalt izgalmi szintjét. A legtöbb függő először azt mondja bizonyos dolgokra, ilyen az állatokkal, ürülékkel való szex, hogy undorítóak, soha nem nézné meg őket. Aztán egy bizonyos idő után átlépik ezeket a határokat. A kényszercselekvés definíciói hívei szerint, hogy egyre keményebb anyagokra van szükség, erre semmilyen bizonyíték nincs. A függőségről kialakult vitában megszólaló egyik szexológus szerint általában 3 ok miatt fordulnak az emberek a pornóhoz. Először is azért, mert szeretnék megvalósulni látni a szexuális fantáziájukat. Azokat a dolgokat, amelyeket a partnerükkel nem csináltak még, de nem kívánnak kilépni a partnerkapcsolatból. Számukra a pornónézés egyfajta hiánypótló, és szerepe lehet a harmonikus kapcsolat fenntartásában. Az ugyanis a kapcsolattól függ, hogy ezen rejtett szexuális vágyak felfedése egy teljesebb szexuális kapcsolatot eredményezne, vagy épp ellenkezőleg elutasításra és kellemetlen reakciókra találna a partnernél. A pornó nézése azonban kockázatmentes. A pornófogyasztásnak másik lelki oka lehet, ha valaki nem kívánja felfedni társának a szexuális vágyait, mert azokat túlságosan intimnek és saját belső titkának tartja ahhoz, sem hogy a valóságban megosztaná bárki mással. Tehát itt lép elő a prüdéria. Harmadsorban, jórészt függetlenül a párkapcsolatoktól, az emberek azért fordulnak pornóhoz, hogy képek segítségével szexuális izgalomba juttassák saját magukat, és segítsék a maszturbálást. Dr. Máté Gábor pszichológus értelmezését szeretném idézni. Ha az önkielégítés emberi és szexuális kapcsolatokat nagymértékben háttérbe szorító, vagy esetenként az emberek közti szexuális interakciót helyettesítő mértékben van jelen valaki életében, és az fontos, hogy nem külső kényszer miatt történik, mint például a börtön, akkor az egyfajta függőség jele. A többi függőséghez hasonlóan itt is egyfajta ügyetlen öngyógyításról van szó. Az agyban jelentkező örömérzet, a szorongástól, stressztől való menekülés, illetve valamilyen elfelejtett, akár gyerekkori lelki fájdalom feledésre a cél. Létezik egy önsegítő csoportjuk, az anonim szex és szerelemfüggők, amely az anonim alkoholisták által alkalmazott 12 lépéses módszer mintájára megalkották a szexfüggők 12 lépéses öngyógyító módszerét. Az SLAA olyan férfiak és nők közössége, akik segítenek egymásnak józannak maradni. Segítséget kínálnak bárkinek, aki szex vagy szerelemfüggésben szenved, és ezen változtatni szeretne. Mivel a közösség tagjai mindannyian függők, sajátos megértést mutatnak egymás és a betegség iránt. Tudják, milyen érzésekkel jár ez a betegség, és megtanulták, hogyan lehet felépülni belőle a közösség segítségével. A tagság egyetlen feltétele a szex vagy szerelmi függés kiélésének abbahagyására irányuló vágy. Az SLAA tagi hozzájárulásokból tartja fenn magát, és nyitott bárki számára, aki úgy érzi, hogy szüksége van rá. Az SLAA 12 lépése egy kb. 28 oldalas anyag, amiben minden lépés részletesen ki van dolgozva. Itt csak pontokba szedve gyűjtöttem ki, az idő rövidsége miatt ezt nem olvasnám fel. A PPT végén van egy hivatkozási jegyzék a honlapunk címen, akit érdekel, ott megtalálja. Kérdésem, hogy van-e kérdés az eddig elhangzottakkal kapcsolatban? Ha nincs, akkor összefoglalnám. A közhiedelemmel ellentétben nem az a szexfüggő, aki sokat és szívesen szexel, ellenkező esetben bolygónk lakosságának
jelentős hányada additológiai statisztikává válnak. Mint láttuk, vannak átfedések, leginkább a következmények és az ok, illetve a gyógyulás terén, mégis a szex és a pornófüggőség nem azonos, hiszen a pornófüggőség tárgyal információfelvételen alapul, míg a szexfüggőség fizikai kontaktus útján valósul meg. Okok között felismerhettük a magányt, a kultúrát, illetve annak hiányát, az internet kártékony hatását. A következmények anyagi, érzelmi kapcsolati problémák, a gyógyulásról pedig annyit szeretnék mondani, hogy lehet gyógyulás, de szükséges hozzá külső segítség, beszéltünk az SLA-ról, mindez persze csak akkor vezet eredményre, ha a függőségben szenvedő személy maga is akarja a változást. Természetesen ezen a területen nincs kényszergyógyulás,